Jó estét és magyar gólokat kívánok, kedves nézők! Hát nem kell feladni a szót, de jönnek a csapatok, itt vannak a főszereplők, és ők azok, akik most a leginkább számítanak majd ezen az estén. 3 éven belül a harmadik világklasszis csapatot üdvözölhetjük a Puskás Ferenc stadionban. Ugye 3 évvel ezelőtt, vagy 3,5 évvel, hogyha precízebb akarok lenni, az akkori aktuális világbajnok Brazília járt itt. Aztán a következő évben megfordult Argentína, előtte még a Real Madrid is tiszteletét tette, és most itt vannak az olaszok, vagyis az aktuális világbajnok. Fantasztikus a hangulat, és nagyjából bár vannak üres székek, de azért azt mutatjuk, hogy szinte telt ház. Azért mondom, hogy vannak üres székek, mert egyrészt most jönnek sokan még, és reméljük, hogy megtelik a meccs kezdetére az összes üres hely, most viszont a himnuszok következnek. Ilyen a hangulat, szerintem ezt önök is nagyon jól hallják, úgyhogy nem lesz hiány, azt hiszem majd biztatásban, de hát így volt ez a brazilok és az argentinok ellen is, és sok szeretettel köszöntöm állandó szakkommentátorunkat, Mészői Gézát. Géza, merjünk nagyot álmodni, és gondolok itt arra, hogy megverhetjük, meg tudjuk-e verni a világbajnokot, vagy előre aláírnád a 7 évvel ezelőtti eredményt, a 2-2-t? Természetesen az eredmény a 2-2, azt gondolom, hogy mindenki elfogadná, és nagyon-nagyon örülne annak, hogyha ez egy döntetlenre végződne ez a mérkőzés. De merjünk nagyon támadni, én azt mondom, és minden egyes magyar válogatott mérkőzésen azt gondolom, hogy szurkolónak, szakvezetőnek, játékosnak úgy kell kimenni a pályára, hogy hát igenis meg kell nyerni a meccset. Nagyon nehéz dolga lesz természetesen a magyar csapatnak világbajnok ellen,
úgyhogy kíváncsian várjuk a mérkőzés, azt hiszem mindannyian. Gyorsan elkészülnek még a csapatfotók, hát elsősorban ugye az olaszokról, ahol a változásról már beszámoltunk korábban, nevezetesen Gattuso kimaradt a kezdőcsapatból, íme egyébként az összeállítás: Buffon, Oddo, Cannavaro, Materazzi, Zambrotta, Pirlo, Aquilani, Ambrosini, Quagliarella, Toni, Luca Toni és Del Piero, és így néz ki nagyjából a taktikai hadrendjük. Ez a 4-3-2-1, így áll ez a felállása Donadoni csapatának, és ezt a felállást kedveli leginkább az olasz csapat, de nagyon széles a repertoárja az olasz csapatnak, talán az egyik legszélesebb a világon, ezt már Váridi Péter tette hozzá, aki egyébként az olasz futball nagy szakértője. A magyar csapat is összeáll még egy fotóra, és a magyar kezdő 11-et is azt hiszem meg tudjuk majd mutatni. A mieinknél két hely volt tulajdonképpen még kiadó, vagy két helyen vacilált a szövetségi kapitány Várhidi Péter. Vas Ádám bekerült a kezdőcsapatba, Fülöp, Vas, Vaskó, Juhász, Szélesi, Vancák, Dzsudzsák, Tőzsér egyébként a másik, aki az utolsó pillanatban a kezdőcsapat tagja lett, Priskin, Hajnal, és talán Gera nevét nem mondtam, pont a csapatkapitányét, ő játszik majd ugye 11-essel. Most pedig akkor következik, legalábbis egy ünnepélyes kezdőrugásnak kéne következnie, és remélhetőleg ez megtörténik majd, illetve egy gyászszünet is következik. Előbb a gyászszünet, Páncsics Miklósra emlékezünk, aki ugye a Ferencváros és a magyar válogatottnak is oszlopos tagja volt hosszú-hosszú éveken keresztül, és 64. életévében hosszantartó súlyos betegség után érte őt a halál. És akkor most következik majd az az ünnepélyes kezdőrugás, ugyanis árverésre bocsájtotta a Magyar Labdarúgó Szövetség a mérkőzés kezdőrugását, és egy budapesti cégcsoport nyerte meg, majd felajánlotta a kezdőrugást nagyon nemes gesztussal a képernyőn látható kisfiúnak, 5 éves beremendi kisfiúnak, aki a 2-es számú gyermeknek a lakója. Leukémiás kisfiúról van szó, Waller Walterről, ő fogja majd elvégezni a kezdőrugást, és természetesen az 1 millió forintnak is nagyon-nagyon jó sorsa lesz, és jó helyre megy majd, hiszen a beteg gyerekeken fog segíteni. Egyrészt ugye ez a cég, másrészt pedig a szövetség, amely így tulajdonképpen lehetőséget adott erre. És akkor most már kezdődhet a találkozó, piros-fehérben a magyar válogatott és tiszta kékben. Ugye az olasz csapat az akkori, vagyis 7 évvel ezelőtti magyar-olasz találkozóból a mieinktől már senki sem játszik, az olaszoknál viszont 5-en is itt vannak a keretben, közülük Gattuso és a 2 gólos Inzaghi kimaradtak a kezdőből, Del Piero, Zambrotta és Cannavaro viszont ott vannak. Mi pedig elvégeztük a kezdőrugást, nagyon bátran kell játszani, mert ez lehet a dolgoknak a kulcsa sokak szerint. Pirlo fejeli vissza a labdát egészen Zambrottáig, aki előre küldi azt, szóval nagyon-nagyon kell figyelni az olasz csapatra, mert kiváló játékosokból áll, ezt mondanom sem kell. Luca Tonit választottuk most el a labdától, abban nem bízhatunk egyébként, hogy ők majd félváról veszik a találkozót. Dzsudzsák Balázs indul meg nagy lendülettel, méghozzá gyönyörű szépen 2 embert fűz be és adja be a labdát. Dzsudzsák az egyetlen olyan játékos egyébként a magyar kezdőcsapatban, aki hazai bajnokságban játszik, nevezetesen a Debrecen együttesében, a többiek mind légiósok a kezdőcsapatban. Vaskó teszi tovább a labdát. Gera és Zengzuga, Ria, Hungária, gyönyörű csel volt, amit Gera bevetett Pirlóval szemben, és tovább visszük még az akciót. Cannavaro nagyon magabiztosan lecsapott a labdára. A 2006-os világbajnokság legjobbjáról és az aranycipősről, illetve az aranylabdásról van szó, az aranycipős egyébként szintén a honfitársa Totti lett. A Róma gólvágója, Cannavaro, ő a csapatkapitány, a Materazzi. És Pirlo jön vissza a labdáért. Hihetetlen nevekből áll egyébként a védelem is, talán a középpálya az, ahol vannak új felfedezetjei Donadoninak. Tőzsér
és az első szabadrúgás a mérkőzésen. Aquilani végezte el, és ő adja hátra a labdát. Pirlo lábát húzzuk el, illetve húzza el Hajnal Tamás. A Karlsruhéban szenzációs volt a debütálása, hiszen 2 góllal nyitott, és a legutóbbi fordulóban is gólpaszt adott a Hannover elleni meccsen. Ez viszont lesállás, nyugalom. A kiugratás pillanatában Del Piero lesen volt. 2 perc telt el a mérkőzésből, és szabadrúgás a magyar csapat javára. Na nézzük azért, hogy les volt-e. Hát, azt hiszem megköszönhetjük, hogy nem intették be a les, de itt hozzáért, így egyértelmű, jól van, így egyértelmű a lesállás. Luca Toni még bele kellett, hogy pöcköljön, mert ugye nem jutott volna el a labda Del Pieroig. Fontos nagyon, hogy az első percekben azért mi is birtokoljuk a labdát, úgy, hogy az első percbe kezdtük, úgyhogy ez lényeges, hogy a Gerazolin bátran megmerte csinálni, Dzsuzsák meghúzta a baloldalt, hogy érezze ez az olasz csapat is azért, hogy van egy magyar válogatott a pályán. Oddó teszi tovább a labdát. Az biztos, hogy nem veszik félváról a találkozót az olaszok, ezt kijelentette a szövetségi kapitány is. A franciák elleni selejtezőre készülnek, ami nagyon fontos az ő életükben, EB selejtezőre. Hajnalig nem jut el a labda Materazzi. És hát Materazzi is bejelentette Filkor Attilának, aki szintén az Interben játszik, hogy bármit tesz majd, csereként egyébként tehet. Gattuso és Zambrotta még az alsó nadrágát is leszaggatja majd a magyar fiúnak. Szabadrúgás az olasz csapatnak, spanyol bíró van egyébként, Mejuto González. Eredetileg a szlovák klubos Mihelt kérték fel a Magyar Szövetség, de ő nem tudta vállalni ezt az összecsapást, és azt hiszem, hogy így is egy igencsak kvalifikált labdarúgó játékvezető az, aki a sípmestere ennek az összecsapásnak. 4. perc, olasz szabadrúgás. Pirlo rálövi, Fülöp szépen tolja ki, nem volt veszélytelen. Oddó. Oddó, 1-1-ben Juhász Rolanddal, beteszi Juhász mellett, gyönyörű mozdulat. Fektében Aquilani. És aztán másodszor is sikerült így kapura húzni Aquilaninak a labdát. A Róma játékosa, Alberto Aquilani. Itt azért szerencséje is volt, hogy ott maradt nála a labda. Megkockáztatta Vancák mellett mindezt. Elől pedig már nagyon kemény Priskin. De ez nem baj, miközben önök a lassítást láthatják, és majd olasz szabadrúgás jár. Priskin szabálytalansága miatt Fülöp Marci magabiztosan védett. Most már azt mondta, hogy 10 évig nem akarja kiadni a kezéből. Egyrészt az 1-es meszt, másrészt pedig ugye az első számú kapusposztot a válogatottban. Váridi Péternél Vég Zoltán volt az első számú kapus, Fülöp előtt pedig ugye Király Gábor sokáig, illetve Váridi Péter kapitánykodása előtt. Közben nem marad egy olasz, a támadás tovább folyik, Luca Toni pedig helyzetben szerencsére hibázott, de így is Aquilanit ápolni kell majd. Bizonyára az olaszok nem örülnének, hogyha rögtön az 5. percben vagy a 6. perc elején megsérülne egyik kiválóságuk. Itt van még egyszer, Luca Toni előtt felpattant a labda, így azért talán nem beszélhetünk akkor a gólhelyzetről. És itt van akkor az a bizonyos szituáció, amikor a lendületből érkező Vancák, aki egyébként a labdát találta, elvitte az olasz játékos lábát is. A térdét húzhatta meg egy picit, ahogy a Vancák Willi lendületre odaérkezett, de úgy néz ki, hogy talán tudja folytatni. Fülöp kirúgása. Cannavaro veszi le. Materazzi. Az életben egyébként állítólag szintén nagyon komoly fiatal ember, a pályán meg kifejezetten agresszív a komolysága mellett. És hát nem győz szellemes dolgokat beszólni az ellenfél meghatározó játékosainak, csatárainak, vagy legjobbjának, mint ugye Zidánnak a VB döntőn, aki a mezét ajánlotta, de neki Zidán nővére kellett, és ezt nem nézte jó szemmel a francia. Materazzi. Oddó.
elveszíti a labdát, illetve Dzsudzsák elveszi, mert ez az ő érdeme. Hajnal, Dzsudzsáknak vissza, szép ez, jó ez még. Cannavaro bizony kézzel ért bele. Szabadrúgás nagyon jó helyről a 7. percben. Egy nagyszerű kényszerítőzés volt, és Dzsudzsák Balázs, hogy leadta a labdát, abban a pillanatban ment tovább az üres területre, és hát Hajnal Tamás pedig tényleg nagyszerű formában van, és nagyon nagy paszt adott. Hát ha nem ért volna bele Cannavaro, akkor borítékolhattuk volna a Dzsudzsák bombát, ugye szenzációs rugó technikája van, mind ballal, mind jobbal a Debrecen játékosának. És ez a momentum is nagyon kell, hogy a magyar csapat elhiggye, hogy igenis van keresnivalója. Most viszont Gera rugó technikáját nézhetjük meg. Az övé sem rossz. Lepattant azonban a labda Aquilaniról, aki most már teljesen jól van. Hajnal szerette volna megforgatni az emberét, de Pierót, őt nem olyan könnyű. Az ős Juventusos játékos, több mint 500 bajnokival a lábában, amit mind a Juventus színeiben játszott. Del Piero, fantasztikus pályafutás egyébként az övé. A Padova gárdájában kezdett még 91-ben. Ambrosini tette tovább a labdát, a bal oldalon pedig most Zambrotta fűzi be az embereket. És jó lesz őt megállítani. Szerencsére sikerült. A Barca kiválóságáról van szó. Gera picit lassú volt, egyből lecsaptak az olaszok. Nekem úgy tűnik, hogy pörögnek rendesen, de szerencsére mi is. Ez is egy jó átadás Dzsudzsáknak. Őt gyakran keresik a társak, Dzsudzsák pedig szépen teszi be. Van érkező helyzet! Hajnal Tamás! Ismét egy gyors, lendületes akció, nagyon-nagyon szépen, bátran fölmerte vállalni Dzsudzsák Balázs. 1-1 bal oldalon. Dzsudzsi, ami ugye a beceneve, kiválóan csinálta. Erről beszélt a kapitány is, hogy ezt meg kell... Az indítás közben, és talán egy picit kézzel is beleért még Vaskó ebbe a labdába. Vaskó nem a leggyorsabb védőnk sajnos, ezt most tapasztalhatjuk. Zambrotta az, aki beadja a labdát mellette. Dzsudzsák kiengedi, és így akkor mi jöhetünk majd. Ugye elsősorban gondolom az lesz a feladata, hogy majd Luca Tonival felvegye a versenyt Vaskó, hiszen ha valaki, akkor fizikumban ő képes lehet. És nagyon fontos fejpárbajokat kéne majd megnyernie, főleg a Juhász Vaskó kettősnek hátul. Cannavaróval szemben a szabálytalanság, aztán megy még egy kis perlekedés Priskin és Mehuto González között. Ha egyébként González meccset vezet az olaszokon, akkor szinte biztos, hogy döntetlen lesz a végeredmény, ugyanis 4 meccset vezetett eddig az olasz csapatnak, mind a 4 meccs döntetlennel ért véget. Kétszer a norvégok, egyszer a dánok és egyszer a szerbek ellen vezetett meccset egyébként Mehuto González. 2-0-0 és 2 darab 1-1. Cannavaro. Eltelt 10 perc a meccsből, és szerencsére egyáltalán nem ijedt meg a magyar alakulat, amely mondanom sem kell, sokkal fiatalabb az ellenfelénél. A magyar keret átlagéletkora 22 év, az olaszoké 28,4 év. És a kezdőcsapaté az közel 30. Pirlo. Oddo. Buffon. Eddig sajnos nem volt dolga Buffonnak, pedig volt már 2 igencsak kecsegtető magyar lehetőség a meccsen. Megint Zambrotta kalandozik elől, és rá jó lesz vigyázni, azok a gyeptéglák. Azzal is meggyűlt most a baja. Igen, új a gyepszőnyeg a Puskás stadionba. Most nem lehet panaszkodni rá, mint... Nem, abszolút, legalábbis innen kívülről úgy néz ki, hogy biliárdasztal, de biztos, mivel nagyon új, még lehet, hogy egy-egy nem fogta annyira még meg. Mint egy év, amikor ugye a norvégok elleni mérkőzést nem tudták itt lejátszani. Nem volt rendben a gyepszőnyeg. Olasz szabadrúgás. Na, hol a labda? Most már szerencsére Fülöp kezében. Hajnal. Zambrotta végre nem elől, hanem hátul van. Jelentem.
Hajnal pedig gyönyörű keresztlabdát varázsol Zsuzsáknak. Ők ketten kiválóan játszanak össze. Zsuzsák, mekkora csel volt, Oddóval szemben! Hú, mit csinál ez a fiú itt? Ebből a 12 percből szerintem írogatnak a noteszukba az olasz játékos menedzserek. Bár a Loki nem akar, miért is akarna megválni a legjobbjától. Azt a mekkora kötés volt, a jó ég! Hova tetszett menni, kedves Oddó? Igen, ez a szemtelenség, ez abszolút kell, és igenis föl kell vállalni ezeket. Világbajnokot azért így becsapni. Magyar szöglet. Buffon mozdul. Jó ütemben, el lehet nőni, bizony, bizony. Jön is a lövés. Természetesen Zsuzsák Balázs volt az. Kibás. Érdekes volt, hogy visszajött minden olasz játékos, a 16-osan belül védekeztek pont a cornernel, és egy átlövésből Zsuzsák nagyszerű. Szújó Zoltánnak mikrofonalanya van, ha minden igaz. De legalábbis tud valamit mondani nékünk. Parancsolj, Zoli! Alárendelt szerepet, sőt, nagyon motiváltan játszik a magyar csapat. Igen, egyelőre a bal oldalunk úgy néz ki, hogy Zsuzsák Balázs jó ismerte fel a lehetőséget, hogy bátran kell vállalkozni, úgyhogy egyelőre ezen az oldalon picit sebezhetőbb talán az olasz csapat, de hát azt mondom, hogy azért nagyon labdabiztos és jó futballisták. Köszönjük szépen. Ákos, tiétek a szó. A mikrofonalany, aki persze riportalany, ő a szövetségi kapitány volt, Váridi Péter. Nagyon szereti az olasz futballt, egyébként a Fiorentina a kedvenc csapata, és Gattuso a kedvenc játékosa. Úgyhogy tényleg nagyon jól ismeri őket. És remekül felkészített eddig a magyar csapatot, ezt el lehet mondani 13,5 perc alatt. Persze hát a legfontosabb, amit szinte mindenki elmondott, hogy itt aztán abszolút nincsen veszíteni való, menni kell, bátran játszani. És ezt idáig megtettük. Cannavaro. És egyébként azt gondolom, hogy az olaszok is komolyan veszik a meccset. Pirlo. Materazzi. Zambrotta megint begyújtja a rakétákat. Ez most hosszú volt. Egy pillanatig nem szabad lankadjon a figyelem, végig koncentrálni kell, mert egy pillanat alatt tudnak ritmust váltani, és akkor egyből helyzetbe tudnak kerülni. Mint láttuk, előbb Zambrottát mélységből beindult, és nagyszerű labdát kapott, úgyhogy nagyon figyelni kell. Fülöp. Már 5 éves kora óta egyébként kapusnak készült. Ez volt az eltökélt szándék a Fülöp Mártonnak. A Leicester csapatában véd egyébként, mert hogy ott valóban véd is, a Sunderlandé egyébként a játékjoga. Ez pedig most egy jó támadás. Oddó teszi be, vigyázni kell Luca Tonira, szép volt Vaskó. Vaskó Tamás fejelte ki a labdát. Na ez az, amire nagyon kell majd figyelni, és ezért jó, hogy Vaskó fizikumát tekintve elveszi a versenyt Luca Tonival. És most Vaskó szépen állítja meg ezt a beadást is. Gera. Az olaszoké a bedobás, Gera fogja a fejét. Ő ezt nem így tervezte, de El Piero meg beteszi. Luca Toni megpróbál leválni az emberéről abban a pillanatban. Remekül érkezett azonban Tőzsér Dániel, aki rábombázta a labdát Luca Tonira. Gyönyörű akció, megint kibontakozóba Tőzsér. Zsuzsák, ez most nem volt jó. Materazzi. Sajnos egy kicsit hamar passzolta el Balázs a labdát Tőzsér Daninak. Tőzsér nagyszerűen segített rá szemből a védőknek, és ez is egy feladata Daninak, hogy oda rá tudjon segíteni Luca Toni van szembe. Nagyszerű labdaszerzés volt. Az 5 támadó felfogású játékosunkban eddig azért van fantázia, ezt el lehet mondani. Mint Hajnal, mint Zsuzsák, Tőzsér, Gera és ugye Pricskin is már játékba avatkoztak a meccsen. Aquilani. Ő a másik oldalon, a középpályán az egyik legaktívabb. Szerencsére Luca Tonit nem tudják megjátszani és helyzetbe hozni. Kvájáréga talán még labdához sem ért az egész mérkőzésen. Reméljük, hogy ez így is marad sokáig. Del Piero, ő már néhányszor igen. Fülöp lábbal. Hatalmas termetű kapus, majdnem 2 méteres.
befújják a lest, holott szerintem egy szabadrúgással is megelégedtek volna most az olaszok. Így ráadásul hátulról kell elvégezni a szabadrúgást. Ambrosini teszi tovább, ő neki védekeznie kell leginkább a középpályán, hát Pirlóval egyetemben. Ambrosini, Del Piero, visszakapja Ambrosini. Eddig azt nem lehet elmondani, hogy a kapunkhoz szögezett volna az olasz csapat, de egy biztos, hogy többet volt náluk a labda. Meuto González kár, hogy lehúzta a fejét, így is talán még megcsúsztatta Luca Toninak a labdát. Dobás. Váridi Péterrel egyébként a magyar csapat hazai pályán még nem kapott ki. 3 meccs, 3 győzelem. Ezt az nyugodtan mondhatjuk, hogy egy veretlen a csapat, és mind a 3 meccsét itthon megnyerte. Idegenben viszont ugye 4 vereség a mérleg az idegenbeli meccseken. Moldovát, Lettországot és Kanadát vertük meg egyébként itthon. Oddó. Quagliarella esik el. Quagliarella pontosabban, itt látható a képen. Mondanom se kell, hogy ezzel a névvel talán csak megszületni volt nehéz neki. Az iskolában szerintem keveset feleltették. Quagliarella. Zambrotta. Del Piero. Erre most is szeretne dobni. Most is jól állította meg az olaszok akcióját. Ambrosini, az utolsó emberi, Cannavaro, az utolsó mezőnyjátékosig, aki egyébként szintén már majdnem a magyar térfélen van. Materazzi. Ambrosini. Donadoni talán kicsit saját maga felé is hajlott a keze abból a szempontból, hogy a Milánból van a legtöbb játékos az olasz csapatban, szám szerint 5. Vannak egyébként még jó néhányan, akik számíthattak volna behívóra, és nagyon jó volt a mieinktől ez a letámadás. Buffon, de ők azért nincsenek még itt, ugye Totti és Nesta visszamondták a válogatottságot. De Rossi, Perotta, Camoranesi és Gilardino, ők még ott lehetnek majd a csapatban. Nincsenek olyan erőállapotban, ezt nyilatkozta Donadoni, és ezért ők nincsenek itt. Del Piero. Nem történt semmi, Zambrotta feldobta magát, Szélesivel küzdött nagyot. Nagyon fegyelmezetten játszik a magyar csapat, nagyon visszazárnak, még Gerazoli is szinte a jobboldali védő pozíciójába szerelt és becsúszott. Úgyhogy nagyon-nagyon lezárják a területeket, és nem engedik az olaszokat eddig érvényesülni. Eddig a meccs sprinter királya Zambrotta. Meg talán legtöbbet futójátékosa. Fülöp. Az is ritkaság egyébként, hogy 3 légiós is van most az olaszok kezdőcsapatában. A VB-n ugye mindenki hazai játékos volt, tehát Olaszországban futballozott és úgy került be a válogatottba, aztán ugye a VB után a futballbotránynak is köszönhetően többen elhagyták a Juvét, és átették székhelyüket máshová. Ez most egy jó labda, Pirlo teszi le, Luca Toni elesik, ott a lövőhelyzet Del Piero előtt. Reméljük azért nem adott utólag szabadrúgást a játékvezető, jól van. Luca Toni esett nagyot. És aztán Del Piero lőtte el. Hihetetlen rugótechnikával rendelkezik Pirlo, hogy adta ezt a labdát. Itt pedig Del Piero látható. Ő viszont maradt a Juve-ben a másodosztályban is, csak úgy, mint Buffon a kezdőcsapatból. Nem váltak meg a szeretett klubtól. Ez kemény volt, és hátulról történt tőzsér. Meuto González mutatja az utolsó szóbeli figyelmeztetéshez. Egy taktikai szabálytalanság. Indokolt volt?
Közben nézzük ezt az akciót, azt kérdeztem, hogy indokolt volt? Már nem árt egy kicsit, adott keménykedni belőle a középpályán, hogy érezzék, hogy nem tudnak olyan könnyedén átjönni, és ha megúszta ráadásul sárgalap nélkül, akkor meg különösen hasznos. Most már vigyáznia kell persze. Zambrotta. Ezeket nagyon jó, hogy föl tudja venni Vas Ádám ezeket a labdákat. És ebből építkezhettünk volna. Vera és Hajnal. Mindketten játszottak a Ferencvárosban, már nem egy időszakban. Hajnal már 10 éve profiskodik, mármint 10 éve külföldön játszik. Ez most egy gyönyörű olasz akció. Oddó a jobb oldalon megjöhet a menetrend szerinti beadás, jön is. Pancák fejeli tovább. Del Piero, Aquilani. Del Piero, illetve vigyázni kell, mert még könnyen ráfordulhatnak. Nem Del Piero volt egyébként, az ott a beinduló ember mellé. Les volt, igen. És szerencsére Les volt. Nagyon kell vigyázni. Nézzük, hogy Les volt-e. Tényleg az volt. 3-an is lesen voltak az olasz csapatból. Nincs itt ugye most a kezdő csapatban Inzaghi, Aquilani a képen, aki ugye sokak szerint a Les határon született. Olaszok szélső hátvédei mind Oddó, mind Zambrotta hihetetlenül hatékonyan tudnak fölmenni a széleken, és az egy nagy veszélyt jelent a mi kapunkra eddig. Igen, ez egyértelmű, hogy ott bizony bajok lehetnek. Oddó, de hát ő is került már bajba a mai meccsen. Quagliarella. Luca kiváló formában van, jól teszi tovább. Ez nem volt Les, ezek szerint nem. Vigyázni kell a beadásra és az érkezőkre. Vas Ádám pazar volt, ahogy visszajött és szerelt. Onnan szedte föl a labdát Vas Ádám, nincs még 20 esztendő, sőt, hát 19 éves, de gyorsan megnézem, annyira fiatal. Stoke Cityből igazolt egyébként a Bresciához, 88-as születésű, és majd csak szeptember 9-én lesz 19 éves. Szabadrúgás az olaszoknak, Zambrotta hozta össze. Nem éreztem annyira. Igen, betűsni. Keménykedik, hát baba és labda is volt ez, a kettő együtt. Szóval Mehuto González azért a mi játékosainktól egyáltalán nem fogadja el azt, hogyha szóban megkérdőjelezik az ő döntését. Quagliarella, Luca Toni sarokkal, ő is egyébként igencsak a Les határon mozog. A Bayernben egyébként 2 gólnál tart, 2 bajnokin, vagyis minden bajnokin eddig gólt lőtt, a Rostock és a Bréma ellen is. Zsuzsák. Na jó lenne megint valamit látni, valami Zsuzsák varázslatot, valami hasonlót. Oddó lassacskán megjegyzi a nevét örökre. Még akkor is, hogyha most Aquilánit csapta be. Zsuzsák. De Oddó is kapott már rendesen. Most éppen Cannavaro kap. Hoppá! Cannavaro egyébként nem az a fajta, aki könnyedén viseli ezeket a dolgokat. Ő többször odaüt az ellenfélnek. A Reálban is voltak ilyen mozdulatai. Hát, Zsuzsák nem tisztelte a világbajnok csapatkapitányt, Cannavarót, de nem is kell tisztelni őket, most legalábbis nem kell. Aztán itt már rögtön az első felindulás után a második az már egy pacsiból Zsuzsák hátsó felére, és ez már sokkal barátságosabb volt Cannavarótól. Magyar bedobás lesz majd. Oddó mutat valamit, és most Váridi Péter is magyaráz a fiúknak. Zsuzsák! Ez sajnos Les lett volna, hogyha eljut Pliskinig, így is befújja. Hát Oddó nyújtott lábat mutatott, hogy becsúszott, de így kell Balázsnak becsúszni. Itt van még egyszer a passz, amit most befújtak. Ambrosini gyakorlatilag holt térbe rúgja előre a labdát. Eltelt 26 perc, és azt kell, hogy mondjam, komolyabb gólhelyzete nem volt az olaszoknak, vagy olyan komoly kidolgozott gólhelyzetük, még akkor is, hogyha a belőtt beadott labdáikból volt 1-2, amely nagyon veszélyesnek mondható. Most ezt megérezte a közönség is, hogy kicsit a magyar csapat mellé kell állni. Szerintem egyébként olyan 40 000-en biztosan vagyunk. Nagyon jól néz ki, és nagyon. Gyönyörű. Ugye a legfelső karét is megnyitották. 30 000 jegy kelt el elővételben. Del Piero.
Quagliarella átment keresztbe, Del Piero lövi el, és megvan Fülöp kezében a labda, igaz már az alapvonalon kívül érte utol, de se baj, Del Piero lövését kellett most hatástalanítani a Fülöp Marcinak. Ahogy egy picit nagyobb területet engedünk már nekik, abban a pillanatban lövésre szállják el magukat. 28. perc. Nagyon kell figyelni az idő múlásával arra, hogy maximálisan sikerüljön koncentrálni. Jön a beadás. Most is jól sikerült, mert kifejeltük a labdát. Zambrotta. Zambrotta. És ez most egy jó labda. És Les szerencsére, úgyhogy így megkönyörültek rajtunk. Materazzi adta oda Luca Toninak a parádés labdát. Luca Toni pedig ezt egyből vágta. A túloldalon viszont már Nagyszerűen jött ki a magyar csapat, és hagyta lesálláson Priskin. Toni. Les volt, nem Istennek. Köszönöm szépen, hogy te azt figyelted, Géza, a visszajátszás, mert én az élőképen, de tényleg nagyon résen kell lenni, mert itt majdnem mi kerültünk helyzetbe az imént, de a túloldalon is már egy lest intett az asszisztens. Úgyhogy akkor megerősítést nyert, hogy Luca Toni gólja szabálytalan volt valóban. Zambrotta. Eszméletlen mennyit küzd ez az ember, Luca Toni. És nem lehet őt felőrölni. Ez az indítás is egyébként Les, és ezeket mind akkurátosan befújja a játékvezető, még akkor is, hogyha ugye a labda amúgy az ellenfélé. Mert ez az indítás is hosszú volt Priskinnek, aki ugye azzal tűnt ki, hogy a Várhidi él alatt az első 5 meccsén 5 gólt lőtt. Tehát minden mérkőzésen betalált, aztán Görögország ellen szakadt meg a rossz sorozat, illetve a nagyon jó sorozat Priskin Tamás számára. Ott ugye 2-0-ra kaptunk ki, majd a norvégok ellen 0-4, mind a két meccs idegenben volt. Ha már a sorozatoknál tartunk, az olaszok zsinórban mind az 5 utolsó válogatott meccsüket megnyerték, amely 5 EB-s elejtező volt. Oddó adja be, ez mélynek tűnik, és az is. Kirúgás. No, itt van Roberto Donadoni. Nagyon rosszul kezdődött a kapitányi karrierje, hiszen az első 4 meccsén képtelen volt nyerni az olasz csapat. Ráadásul rögtön egy zakó a VB után Horvátország ellen, 2-0 a hazai pályán, illetve 0-2. És aztán a franciáktól is kikaptak már tétmeccsen 3-1-re. A törököket és a litvánokat sem tudták legyűrni, 1-1 lett mind a két meccs. És aztán ezután valamire rátalálhatott Donadoni, illetve azért maradjunk annyiban, az ellenfelek sem voltak annyira veretesek. Ukrajna, Grúzia, Skócia, Feröer-szigetek és Litvánia. Ezzel ez a csapat ellen nyertek. Ugye nem Hajnal Tamás becsúszását ítélte szabálytalannak. Olasz szabadrúgás. Quagliarella. Ő volt az áldozat. Most már nála a labda. Pirlo. Hajnal, keményen. Ambrosini átlépte a becsúszó lábat. Pirlo. Vaskó. Vas. Vas Ádám. Megtartja. Okosan megtartotta, igen. Ér a mélységben. Onnan kéne irányítani, ő a csapatkapitány. Vas Ádám gyönyörűen. Hajnalig nem jut el a labda, mert két olasz is ott termett abban a pillanatban, de most hátulról ott termett Gera is. Kíváncsi vagyok, hogy Meutó González azért mikor unja meg ezeket, és mikor mutatja fel az első sárgát a meccsen. Ezzel persze nem arra szeretném ösztökélni, hogy rögtön a miénknek adjon sárga lapot. Gera Zoli egyébként a labdát szerette volna eltalálni, e felől semmi kétségem nincs, csak ez Pirlo lábain keresztül sikerült. Visszakapta tehát a csapatkapitányi arcszalagot Gera Zoltán, amelyet korábban Mateusz osztott ki neki, és Bozsik Péter vett vissza. Akkoriban király volt a CSKA, majd ugye vég a Várhidi éra alatt idáig. Gyönyörű kiugratás, megint Les. Erre specializálódtak a bírók, meg az asszisztensek, de hát nyilván ez is a dolguk. Na nézzük meg, hogy az volt-e. Sajnos igen. Nagyon-nagyon kevésen hiányzott, és egy óriási terpeszt vágott le, majdnem spárgába lement az olasz játékos. Luca Toni felé az indítás. Buzánszky Jenőt és Szepesi Györgyöt láthattuk egyébként a képen.
az aranycsapat tagját és az aranycsapat 12. emberét. A rádióriporter Szepesi Györgyöt, aki mindenhova elkísérte a csapatot. 32. perc tehát. Eddig nagyszerűen Vaskó Tamás és Juhász Roland nagyszerűen veszi le a pályáról Luca Tonit, ami azért nem egy könnyű feladat. Nagyszerűen kisegítik egymást. A 7 évvel ezelőtti meccsen egyébként ilyenkor már volt 1-1 gól mind a két oldalon. De nem baj ez a 0-0 sem. Nincs ezzel gond. Főleg úgy, hogy most megint az olaszok jönnek. Megint Luca Toni. Del Piero középen, Quagliarella a jobb oldalon, 3-3 ellen egyébként. Gyönyörű volt! Vaskó Tomi! Vaskó Tamás állította meg Luca Tonit. Ugye ő az Újpestből szerződött ki nem is oly rég az angol másodosztályban a Bristolhoz. Zsuzsák indul meg megint, Zsuzsák megint Ottót akarta befűzni. Hihetetlen szemtelenség, amit csinál, de nem baj. Most viszont vigyázni kell, Quagliarella 3-4 ellen, de Quagliarella nagyon jön. Juhászra vezeti rá a labdát, és ott nincs érkező. Mert hogy ott egyébként Del Pierónak kellett volna érkeznie, de ő ugye azzal volt elfoglalva, hogy középen törjön utat Quagliarellának, a többiek meg valami miatt nem voltak hajlandóak ezzel az akcióval felmenni. Gera. Itt van Vaskó szerelése még egyszer. Vancák. Zsuzsák. Tőzsér. Görögországban játszik az AEK Athén együttesében. Vas Ádám nagyon jól játszik érzésem szerint. Gera! Jó a csele, a második is. Lassan lőni lehet. Gera rálövi. Cannavaro meg beleáll. És ez is magyar támadás volt. Nagyon szép volt a labdabirtoklás, hogy volt 6-7 passz, és egy lövéssel tudtuk befejezni az akciót. Magyar bedobás. Cannavarónak van dolga bőven, ezt örömmel nyugtázhatjuk. Most például sajnos jól előzte meg az emberét Hajnalt, akit eltart magától. Hoppá, Hajnal nem hagyja annyiban a dolgot. Aztán érkezik Oddó, aki 2 fejjel magasabb Hajnalnál, és úgy érezte Hajnal, hogy itt a földharcban, majd tessék figyelni, Cannavaro mozdulatát nem volt éppen sportszerű. Ugye egyrészt itt egy lerántással próbálkozott, aztán még lábbal is átsegítette. Magas pontértékű dobás volt ez Cselgásban, de itt nem volt fair play jellegű. Mondom, Cannavarónak ez most már a második ilyen megmozdulása, ami után egyébként ő nyugszik meg a leghamarabb, de van, ami miatt ez kell neki, hát a vérében van. Egyébként tényleg rengeteget kell dolgozni, és ez nagyon jó. Materazzi labda volt, mutatja, de hát ő mindig azt mutatja. Pirlo. Zsuzsák keményen oda tette a lábát, nem tiszteljük az ellenfelet, és ez idáig jó. Most viszont vannak üres emberek az olaszoknál, Del Piero pedig most az egyszer nincs lesen, a labda viszont nagyon hosszú volt, kirúgás. Íme itt van Del Piero. A válogatottban is egyébként kiváló a mérlege. 83 meccsen 27 gól, ezzel ő a legeredményesebb a keretet figyelembe véve, illetve holt versenyben áll Inzágival, mert ő is 27 gólnál tart. Hajnal! Cannavaro lépett oda megint nagyon jókor. Tőzsér szépen szerel. Vancák, Vas Ádám. Jobb oldal most üres, Vas Ádám kicsit takarásban volt Szélesi, de megvan. Ott a labda. Szélesi. Gera előtte. Gera kapja meg. Vas. Hajnal viszonylag üresen, és kijött most ráadásul lesről. Priskin meg tudja tartani, Cannavaróval szemben Priskin, most azonban Hajnalt lepte meg ezzel a sarkazással a legjobban Materazzi. Vas Ádám gyönyörűen fejeli el Del Piero elől a labdát. Tőzsér, jó játszunk, tényleg azt lehet mondani, bátran játszunk, és abszolút vannak kisebb lehetőségeink. Most megtartjuk a labdát, például most már talán fél perce nem ért olasz a Lasztihoz. Tőzsér, nála is ott van, ott ragad.
Ezt most már nem hagyja annyiban egyébként Aquilani. Szabadrúgás, jól van. Nagyon jó, hogy a szinte az ő fegyverükkel, a labda birtoklással, mert köztudott, hogy az olasz csapat mennyire jól tud passzolni, és most ezt örömmel fogadjuk, azt hiszem mindannyian, hogy ennyire birtokoljuk a labdát, de tudjuk mi is. Egyértelmű volt a lerántás. Hajnal fogja majd elvégezni. Nagyjából hasonló szögből egyébként az ő beadásából szerezte meg a Hannover ellen a csapata a gólt a bajnokin néhány nappal ezelőtt. Ajajaj, Gera. De megvan még, jól van, bent tartotta. Sőt, lehet duplázni is. És jön jól a beadás, Vaskó! Most már van védeni valója Buffonnak. Vaskó Tamás. Csak megjött az a beadás, ha nem is első szándékból, hanem Gera, aki nagy üggyel bajjal tartotta meg a labdát, aztán gyönyörűen hagyta ott az emberét, és Vaskó remekül emelkedett. És a középpályán már egy labdaszerzés, amelynél Szélesinél látnak szabálytalanságot. Itt van még egyszer a lassításban, közben az olaszok elvégzik a szabadrúgást. Ambrosini. Vas Ádám vele szemben. Szélesi kap egy kötényt, Vaskó odaér. Így van. Jól játszik Vaskó. Az elején volt egy bizonytalan megmozdulása, azóta hibátlan, amit csinál. Hát az a bizonytalansága is inkább csak az volt, hogy lefutották őt, de hát ez benne van a pakliban, még egyszer mondom. Vancák. Tőzsér. Nem érkezett már Zsuzsák. 39. perc. Ezt még egyszer megnézhetjük Gera beadását és ezt a magyar helyzetet. Közben egyébként Fülöpnél van a labda hátul. Ez volt ugye gyakorlatilag azért eddig egyik legnagyobb magyar helyzet, és ez valóban helyzet volt. A sarokra tudja fejelni Vaskó, akkor oda még Buffon is nehezen ér le. Priskin bontakozik ki, szépen Priskin, Buffon még egyet. Materazzi mellől nagyszerűen fordult le Priskin Tamás. No, Materazzi, a kőkemény, agresszív Materazzi. És Priskin a nehéz bombázó, legalábbis ezúttal. Buffonnak másodszor kell tornázni, a lassacskán azt kell, hogy mondjam teljes joggal, hogy több helyzetünk lesz, mint az olaszoknak. 40. perc a meccsen. Bravo, bravo, bravissimo, és ez most a magyar csapatnak szól. Lehet még egyszer próbálkozni. Ezúttal laposan, újabb szöglet. Újabb szöglet a magyar csapat javára. Nem tudom, mire számítottak az olaszok, mennyire nehéz meccsre, de talán most azt lehet mondani, hogy megleptük őket egy kicsit. A szöglet arány is 3-1 ide, azon a bizonyos 7 évvel ezelőtti meccsen 8-1 volt oda. És jól jön ez a szöglet is, Gera! Ő fejelte rá. Jók ezek a beadások. Tőzsér volt ezúttal a végrehajtó. És Gera. Vaskó megelőzte Luca Tonit. Gera. Lehetne egy jó beadás, Priskin a jobb oldalon, de hát igazából ugye nem nagyon volt benne senki a helyén. Most viszont Hajnal keverhet, és megkapjuk a szabadrúgást. Az olaszok ugye ebből egy ellenakciót is indíthattak volna, de szerencsére íme itt megcsinálta a cselt Hajnal, és ugyan a labdával együtt, de azért Hajnalt is feltartóztatta Pirlo. 16-5 a szabálytalanságok aránya. 16 elég sok, de ez kell tegye a magyar csapat, most így van.
42. perc. Ha lehet kérni, akkor megint egy hasonlóan jó szabadrúgás kéne, mint az iménti szöglet mondjuk. Ez az előtti Gera beadás. Tőzsér, jól adja be, Buffon. Zsuzsák, most nem lövi el első szándékból, viszont ott hagyja úgy, ahogy kell az emberét. És még ott a lehetőség, Juhász Roland. Kérem szépen, hát magyar tűzijáték az olasz kapu előtt. Vas Ádám. Most megint Vas Ádám nagyszerűen begyűjtötte a labdát. Fülöp. Nagyon veszélyesek ezek az oldalszabadrugások, szögleteink. Szélesivel tire nyugodtan. A Strasbourg együtteséhez igazol a Cottbus csapatából Szélesi Zoltán. Vancák. Hajnal. Eljut Priskinig. Priskina visszacselt szerette volna Oddó mellett. Oddó szerintem elég dühös lehet, mert elején sokat kapott Zsuzsáktól már, mint sokszor játszották őt át. Azóta megemberelte magát. Oddó. Kukatóni elől Vancák. Szélesi, Vaskó. Vas. Zsuzsák üres volt a bal oldalon, ez most eladott labda. Cannavaro. 2 perc van hátra az első félidőből. Most kell még a nyugalom, a koncentráció. Harcson ki erre a néhány percre. Aztán jöhetne a megérdemelt pihenő. Quagliarella. Quagliarella egyelőre tanácstalannak tűnik, Pirlo már nem. Del Pieróra meg nagyon kell vigyázni. Lucatoni kitette a lábát, és ez elég volt arra, hogy Vaskó átessen rajta. Szabadrúgás a magyar csapat javára. Lucatoni alaposan megizzadt, megizzasztotta őt Vaskó. Csak 193 centinek van megadva, ezt azért mondom, mert Vaskó is annyi. De ha egymás mellé állnak, hát nagyjából stimmel a dolog. Igen. De ezért jó, nekünk is vannak ilyen fizikális, jó felépített játékosaink, és ez látszik a pontrugásainknál is. Akár Juhász Roland, Vaskó Tamás, vagy éppen Priskin Tamás, és még Gerazoli is tudott veszélyes lenni fejjel, úgyhogy ez mindenképpen pozitív. Csak ott egyébként arra mondta, hogy a hajkoronája miatt még többnek is tűnik Lucatoni, de hát hihetetlen felépítésű játékos. Gera. Mi jövünk. Hozzá szabadrúgással. Materazzi visszavonulóban. Azt hiszem néhány tetoválással még gazdagodott is a VB óta Materazzi. Ő fejelte az egyenlítő gólt, mint azt láthattuk. És aztán a 11-es párbajban is eredményes volt. Mint ahogy a világbajnokságon egyébként összesen 2 gólt lőtt Materazzi. Nem alapemberként kezdett, aztán az lett. Sőt, az egyik legfontosabb tagja az olasz csapatnak. Viszont magyar beadás, és... Hú, ott volt az árnyéka a labdának a kapufán, a jobboldali kapufán. Akkor, amikor letelt az első 45 perc, Tőzsér, nagyon jó szabadrúgásai és beadásai vannak, és erre Buffon sem igazán reagált. Magyarán ez simán becsavarodhatott volna a kapu jobb oldalába. Materazzi összeesett, és szerintem majd az öltözőben ápolhatják őt, vagy oda vihetik és vontathatják, mert ő is 1,93 magas, tehát a hordároknak nem lenne könnyű. Már itt általában elektromos kiskocsi szokott lenni, ha erre van szükség. Egy biztos, az orvos és a gyúró megnézi és megvizsgálja. Szerintem egyébként nyugodtan le lehetne fújni az első félidőt, mert Utó Gonzáleznek már 46 perc telt már le ebből a játékrészből. És azt kell, hogy mondjam, hát én kijelentem, jobb volt a magyar csapat ebben a 46 percben. Nagyon pozitív is lehet azt mondani, hogy nagyon stabilan, fegyelmezetten játszik a magyar csapat, nem volt megijedve egy pillanatig sem, nagyon kellettek ezek az első momentumok itt, akár Zsuzsák Balástól, Hajnal Tomi jó passza, és a védekezőből pedig mindenki kivette a részét az első félidőben. Azt gondolom, hogy ebből lehet építkezni szépen.
ott megleptük az olaszokat, a 100%. Kíváncsian várjuk, azt hiszem, hogy mit fognak lépni erre a második félidőben, de nekünk ugyanilyen stabilan kell majd játszanunk és bátran. Materazzi lesáltikál, a gyúró pedig keresi azt a testrészét Materazzinak, ahol nincs tetoválás, kirúgás. Ez talán még belefér az első félidőbe. Sőt, lehet, hogy több is, mert Meuto Gonzáleznek tetszik a játék. Így nekünk is. Geránál a labda ugyanis, és kevesebben az olaszok. Hanem most még lehetne valamit kezdeni. Gera. Szélesi. Gerával az összjáték. A Sádám. Egyből persze visszazártak Materazzi helyére Ambrosini. És így olasz bedobás. Van ott virág, csillag, minden. A magyar csapatnak meg egy csillagos 5-ös az első félidőre, és lesz riportalanyunk is, én azt gondolom. Várhidi Péter már készenlétben áll, és próbálunk majd egyébként egy olasz játékost is becserkészni Kristóf Péter jóvoltából. Srácok, szólaljatok meg, amint jön valaki, és akit mikrofon végre tudtok kapni. Zsuzsák Balázs megérkezett Szújó Zoltán mellé. Balázs, nagyszerűen játszotok, egyáltalán nem megilletődötten. Jól érzed magad a pályán? Nagyon jól játszani, igazából tényleg abszolút nem játszunk alárendelt szerepet, mint ahogy azt sokan képzelték volna. Úgyhogy nagyon örülök neki tényleg, hogy a csapat maximálisan betartja azt, amit kért tőlünk a kapitány. Azt mondom, hogy több helyzetünk volt, mint a világbajnoknak. Sajnos igazából ezt nem tudtuk gólra váltani, de a másik félben mindent megteszünk. Köszönjük szépen, Zoli, egy másodperc. Gera Zoltán csapatkapitány. Azt kérte csapatkapitányként a többiektől, hogy ne illetődjenek meg. Azt hiszem, ezt betartják a fiúk, nem? Hát az első fél időt nem úgy kezdtük, ahogy akartuk. Hát sokat birtokolták a labdát, nem tudtunk labdához érni. Vagyis az első fél idő másik felébe fölbátorodtunk és több helyzetünk volt. Így tovább. Zoli, köszönjük szépen, kedves nézőink, akkor hamarosan következik a második félidő, de azért Várhidi Pétertől még egy gyors reakció, hát nagyon jól játszunk egyelőre, Péter. Hát én azt mondom, hogy összeszedettek vagyunk, fegyelmezettek eddig taktikailag, csak erővel és figyelemmel, koncentrációval kell bírni végig. Nyugodtan menj az öltözőbe, köszönjük szépen, kedves nézőink, foci van a Népstadionban, Magyarország, Olaszország 0-0, de milyen 0-0? A magyarok nagyon szuperül és nagyon nagyszerűen játszanak a világbajnok olasz válogatott ellen. Hamarosan folytatjuk a második félidőben, a budapestiek pedig még kiérnek a második játékrészre. Szünet, és aztán folytatjuk. Így van, legyen így, legyen egy magyar gól, és az nagyon-nagyon jó lenne. Egyébként majd most jön a nagy népszámlálás, hogy volt a csere a szünetben vagy sem, hiszen mind a két csapat cserélhet 6-6, és mindenki leülhetett végül a kispadra azok közül, akik nevezve voltak ugye a két csapat keretébe. Most egy első ránézésre egyébként úgy tűnik, hogy Filippo Inzaghi az, aki beáll. A magyaroknál viszont első ránézésre nem látok cserét. Utoljára egyébként 84 éve játszott 0-0-ás döntetlent a két csapat egymással, azon kívül egyszer sem, és az volt az első pontszerzése az olasz csapatnak Magyarország ellen. Egyébként az örök mérlegen a gólarány az viszonylag kiegyensúlyozott, de ez annak szól, hogy az elején nagyon-nagyon jól játszottunk és sokat nyertünk, és azért akadozik a hangom, mert beállt Bárcái és Grosso is az olasz csapatban a 6-ossal és 3-assal, ezen kívül Inzagit is látom, és most majd akkor az lesz a nagy kérdés, hogy kik helyett álltak be. Az egyik az biztos, hogy Materazzi, mert őt ápolni kellett, és nem jött ki a második félidőbe. Így aztán ő biztos, hogy nincs a pályán, és én Zambrottát sem látom, úgyhogy Zambrotta helyére pedig Grosso érkezett a kezdőcsapatba. A harmadik pedig Luca Toni lesz, akit szintén nem látok, az égi messzelő csatárt, és akkor a helyére érkezett Pippo Inzaghi. Ha minden igaz, akkor meg vagyunk a cserékkel. És az olaszok kezdik a második félidőt, illetve kezdték, most pedig már egy bedobással folytathatják is. Ambrosini adja a labdát ott Grossónak. Ő lőtte ugye az utolsó 11-est a franciák elleni meccsen, a büntető párbajban. Oddót is lecserélték egyébként. Most legalábbis bemutatott egy 22-es számút az asszisztens.
Voncák a labdával. Aquilani a pályán, ő teszi tovább a labdát. 11-es, 7-es. Akkor Di Natale is a pályán 11-essel, így van, ő pedig Del Piero helyére érkezett. Akkor ez már nem 3 csere, ez már legalább 4, de az is lehet, hogy 5. Igen. Hú, Donadonét rendesen átrendezt a 6-os, 23-as. 3 perce más nem csinál a 4. számú játékvezető, csak a cseréket mutatja be. Ennyit szerintem életében nem írt még arra a kis táblára. Tehát akkor Bárcányi játszik hivatalosan Materazzi helyén. Így van, ő a belső védő. Cannavaróban. A csapatkapitány tehát marad, de gyakorlatilag a fél csapatot lehozta Donadoni. Jól van, hát nem baj, ha nem elégedett. Reméljük a második kiadása sem lesz olyan jó az olasz csapatnak, mint az első volt. Annak pedig talán külön örülhetünk, hogy Gennaro Gattusót még nem üdvözölhetjük a pályán. Nem akarom persze elkiabálni, mert az mindenkit jó szemügyre veszek, de ő nem állt be számításaim szerint. Ez viszont most egy keresztlabda Di Natale felé. Di Natale, az Udinese játékosa. Gera most a hangos bemondó és nyomozásba kezdett, és mondja majd a cseréket, majd megpróbálok egyébként még fülelni, de azt hiszem nagyjából most már azért tiszta a kép. Negyedik percnek jó lesz az, meg ez a beadás is olasz részről, Ambrosini-től. Pirlo fejeli le. Aquilani ki a jobb oldalra. Quagliarella maradt 27-essel. Tőzsér. És így van, Zambrotta is lement a pályáról. Ajajajajajajaj! Ilyen gólt kapni, kérem szépen! Vezetnek az olaszok, Di Natale ért bele. Ezt a gólt. Majdnem azt mondom, hogy kifogtuk a szelet a vitorlájukból az első félidőben, erre a második elején kapunk egy ilyen bohózatba illő találatot. Hát nem tudom, nem vagyok meggyőződve róla, hogy nem volt ez les. Nagyon mutatta az asszisztens, hogy nem volt az. Hát ugye Fülöp Marcinak így esélye sem volt. Ebből a lassításból az nem derül ki, de én még egyszer mondom, nem vagyok benne biztos, hogy ez nem volt les, ez a gól. Jó, az idáig szép, ahogy átámozta magát az olasz játékos mindenkin, és ugye erre értettem azt, hogy itt meg kellett volna valakinek állítani, de nem sikerült. És aztán a végén sajnos Fülöpöt becsapta Di Natale, akinek nem volt nehéz dolga, hiszen közelről betalált. Egyébként ez a harmadik gólja már a válogatottban 10 meccsen, illetve most már 11 meccsen a harmadik gólja. Na nézzük még egyszer! És azt kell, hogy mondjam, sajnos nem volt les. Nem volt les, Vaskó maradt be, ragadt benne egy picit. Hát ez most hideg zuhany a második félidő elején, mert tényleg, ahogy Horváth Feri is mondta, az első félidőben lehet építkezni, meg büszkék lehetünk rá, de azt mondom, hogy ebben a meccsben az is benne volt, és még azért mindig benne van, hogy gólt lövünk. És akár még meglepettük volna ezt az olasz csapatot, de reméljük, hogy meglepjük még. Ambrosini szabálytalankodott. Nagyon dühös lehetett egyébként Donadoni, hogyha leszette itt a sztárokat szinte 1-1-ig, Luca Toni, Del Piero, Zambrottát, és behozta helyettük a ismeretlenebb, és ezt persze idézőjelbe teszem, olasz játékosokat. Gera. 6. perc a második félidőben. Hajnal. Jó volt a szerelés. Pirlo maradt a középpályán 21-essel, és ő hozta ki a labdát. Ambrosini, ő is maradt a kezdőből. Grosso.
A legfontosabb gólt azt persze a németek előtte a hosszabbításban a VB elődöntőn. Fabio Grosso, aki egyébként most már a Lyon játékosa. Tehát ő is légiós. Quagliarella volt lesen. Olaszul is bemondják a cseréket. Itt a gólszerző Di Natale. 170 centi magas egyébként, mindössze már nem fiatal, 30 évesen lett válogatott, vagy közel 30 évesen lett ugye válogatott. Az Empoliban játszott hosszú ideig, és a Varésében is lehúzott néhány évet, és 2004 óta játszik az Udinézében. 118 meccs, 44 gól eddig ott a mérlege. Hatalmas a kirúgás, de sajnos pontatlan. Olasz bedobás. Nagyon rosszkor kaptuk a gólt, persze, hát nyilván akkor mindig el lehet vitatkozni, mikor jön egy gól, soha. De általában azért azt szokták mondani, hogy félidő végén és elején kapni az még plusz szerencsétlenség. Hajnal. Vas. És ugye nálunk nem volt csere, tehát ez is azt mutatja, hogy Váridi Péter meg nagyon jól látta, és hát érzi is, hogy így ez a csapat nagyon egyben van, és egyben volt az első félidőben. Itt Vas állította meg most Ambrosinit. Ugye Vas is most már Olaszországban játszik. Pecesinnel együtt, a Brescia játékos az olasz másodosztályban. Grosso lopakodott előre a bal oldalon. Szerkezetet abszolút nem váltott az olasz csapat, tehát ugyanúgy az a felállás tulajdonképpen lehet mondani 4-3-3-nak is, de azokat a pozíciókat veszik föl az újonnan beálltak is. És ezúttal valóban lesen volt Grosso. Egyébként ékes példája arra, hogy vannak későn érő típusú játékosok, mert 24-25 évesen még az olasz negyed meg ötöd osztályban játszott Grosso, és csak akkor fedezték fel. Quagliarella. Eszembe jut egyébként Materazzi mondat, amit Filkornak mondott, tehát ahhoz képest vagy saját magát tette hidegre, vagy kapott egy elefántpusztit, ami aztán fájt neki később, úgyhogy hát őt kiiktattuk. De sajnos itt az első gólnál Di Natale-t nem. Vera gyönyörű volt egyébként a csele Ambrosinivel szemben, csak az volt a baj, hogy már kim volt a labda. Di Natale. Zambrotta egyébként maradt, és a jobb oldalon játszik, jobb hátvédnek. Úgyhogy áthúzódott a bal oldalról a jobb oldalra, csak hogy minden lássuk őt olyan jó messze, de ettől függetlenül akkor itt volt egy kis szerkezeti váltás, és akkor ő maradt a kezdő csapatban. Priskin fejeli le a labdát. Lassan lövőhelyzet, Tőzsé rá is lövi. És ismét megszólaltatjuk Várhidi Pétert. Nagyon hideg zuhany a második félidő elején. Mi okozhatta ezt a kis hibát a védelemben? Nagyon apró figyelmetlenség, egy nagyon balszerencsés gól, mert beleszúrtak a labdába. Én sem láttam pontosan, hogy történt, egy ártalmatlan szituáció volt. Hát teljes dolog volt, ez nem vitas. Azért ne feledjük el a fantasztikus első félidőt. Mi hangzott el az öltözőben? Hát természetesen a figyelemre fölhívtam a figyelmet akkor a különböző olasz kimozgásokra, amiket föl kell venni annak érdekében, hogy eredményesek tudjunk maradni, legalábbis a védekező részben, és a támadásban megvannak azok a apróbb lehetőségek, amire rá kell játszani. Köszönöm szépen, Ákos, tiétek a szó. Köszönjük. Dzsuzsák, Zambrotta mellett. Igen, Donadoni is úgy gondolta, hogy Oddó kapott már eleget, átviszi akkor Zambrottát Dzsuzsák oldalára. Ezt nevezhetjük úgy is, hogy akkor ezzel megtisztelte a magyar játékost, hogy átvitte
Zámbrottát, aki ugye az első félidőben nem lehet azt mondani, hogy nem játszott volna jól, mert mondom az egyik legtöbbet ő futotta, ő sprintelte és több támadást is indított. Vas. Szélesi. Ezt most eladja sajnos. És indulnak az olaszok, ráadásul nincs les Ambrosini, Di Natale mellette. Ambrosinit nagyon szépen szerelte Vaskó. Megkapják a szabadrúgást az olaszok? Megkapják a szabadrúgást az olaszok. Igen, azt éreztem, hogy volt ebbe egy kis szabálytalanság a nagyon szép szerelés mellett. Fülöp Marci se érti a dolgot, meg egyelőre az olaszok se nagyon. De csak megkapják végül a szabadrúgást. Igen, itt volt valóban egy kis kibillentés, és aztán valóban a becsúszás az már remek. Most persze tüntet a közönség, és Gera is, mert ezt Neutó González se gondolta először komolyan. Aztán úgy döntött, legyen szabadrúgás. 57. perc. Pirlo áll a labda mögött, az egyik legjobb rugótechnikájú játékos. 11-esek holt biztos értékesítője, ő is Milán futballista. És két olasz is beékelődik az 5 tagú magyar sorfalba. Pirlo csavarja el. Rövidet szerette volna célba venni, és ez kis ilyen sikerült is neki. Megnézhetjük hátulról is a szabadrúgást. Azért nem kellett nagyon tartani ettől. Így utólag mindenképp elmondható. Meg volt Bárcái első labdaérintése a meccsen. Szélesi. Vas. Vaskó. És jönnek az első magyar fecskék, úgymond csereként. Leandro és Filkor közeledik beállásra készen, hát akkor Filkor Attila majd megtapasztalhatja, hogy mi igaz abból, amit Materazzi mondott. Egyébként ugye csak Zámbrotta maradt a pályán. Hát túlzó nincs ott. És akkor jönnek a cserék, Tőzsér az, aki lejön, és helyére érkezik Leandro. Így akkor most már van még egy olyan futballista, aki ugye Magyarországon játszik, Dzsuzsák Balázs csapattársa a Debrecenben, Leandro, és hajnal helyére érkezik Filkor. Hajnal is kidolgozta magát, az első félidő első felében voltak főleg remek átadásai Hajnal Tamásnak. Vas. Megint beinti az asszisztens, illetve úgy dönt, hogy az olaszok jöhetnek bedobással, de lehet, hogy ezt most bemondásra döntötte el a Sádán megmozdulása. Eltelik lassan az első negyed óra a második félidőben. Dzsuzsák. Jó lenne a második félidőben is valamit villantani Dzsuzsáknak, mert azt nem lehet mondani, hogy a gólóta rohamoznának az olaszok, és most már mi is kihevertük talán ezt a bizonyos gólt. Szélesi bizonytalan. Bedobás. Ambrosini. Zámbrotta a jobb oldalon is lopakodik, úgy ahogy szokott. Aquilani. Grosso. A gólszerző Di Natale. Megállította őt Szélesi Zoli, bravo, és jó a passz is. Gera. Gera. Van érkező, Leandro. Leandro helyzetben. Leandro! Ez volt a nagy lehetőség az egyenlítésre. De mekkora! Gera. És az egész Szélesi labdaszerzéséből indult. Gera oda tálal, ennél nagyobb zicserünk nem tudom lesz-e a meccsen. És hát persze dicsérjük meg Buffont is, mert jól zárta a szöget. Nagyszerű labdaszerzés volt, és bátran fölmerte vállalni Gera Zoli Pirlo mellett. Magyar szöglet. Itt is csak néhány centi hiányzott Vaskónak. Jó van, akkor most már egyértelműen kijelentett, hogy kijöttünk a gödörből. Olyannyira, hogy jók a cselek Filkortól.
ugye az Inter játékosa. Vaskó, ott van még egy gól! Gól! Juhász Roland! Mekkora gól! A bal felsőbe! Megvan az egyenlítő gól! Ezt nagyon megérdemeltük. Egy perccel azután, hogy Leandro kihagyta a nagy helyzetet, azért most nagyon-nagyon jót tesz, hogy Juhász Roland véreiben csatárvér csörgedez. Ez egy elég nagy hiba az olasz játékostól, hogy így fellőtte a labdát. Az olasz pedig Zambrotta volt, ha jól láttam. Filkor Attila fölvállalta jobb oldalon az 1-1-et, megverte a Grosszót. És ez csodálatos. Ezt egyik olasz sem csinálta volna jobban. Gerazoli ment be a csere után középre, Priskin Tamás mögé, és Filkor Attila játszik itt a jobb oldalon. Nagyon-nagyon hatékonyan. És Vaskót dicsérjük meg, aki lefejelte a labdát. Nagyon szépen Juhász Rolandnak. Na jól van, egyenlítettünk, 1-1, most vigyázni, hátul mindenképpen lövőhelyzet. Vaskó hátul is. Azt hiszem, hogy a csapat egyik legjobb embere, ez nyugodtan kijelentető Vaskó Tamásról. És kőkeményen megyünk, csúszunk, a bíró sajnos meg kezdezés miatt a szabadrúgást az olaszoknak. Leandro. Ez az ő beállása se lett volna semmit. 2 perccel azután, hogy bejön, gólt szerez. Zambrottát kellett megállítani, itt most meg aztán pláne majd hajt a vére előre. Eddig se lehetett rá panasz, de most, hogy tulajdonképpen az ő hibájából kapott gólt a csapat, és tőle alig ha várták ezt. Mondom, csak közvetve hibázott, de hát tulajdonképpen ugye az kell a gólhoz. Minden gólhoz kell valami hiba. Pirlo általában. Az ilyen szabadrúgások meg beleférnek. Hál' Istennek nem találnak kaput Pirlo szabadrúgásai. Említettem a bevezetőben, hogy a világklasszis csapatok ellen azért lőtt gólt a magyar válogatott. Ugye Brazília ellen és Argentína ellen is szereztünk gólt, Torgelle személyében. Úgyhogy most az olaszok ellen is megvan az a gól. Juhász Roland parádés gólja. És hát azt se felejtsük el, hogy lesz majd egy bosnyákok elleni EB-selejtező itt az RTL klubban. Hazai pályán játszunk, majd idegenben 3-1-re legyőztük a bosnyákokat, tehát amíg az olaszok a franciákra, úgy mi gyakorlatilag a bosnyákokra edzünk és készülünk. Ennél jobb ellenfél nem is kell, azt hiszem, mint a világbajnok és világranglista harmadik olasz válogatott. Leandro. Fülöp. Juhász Roland. Filkor felé az átadás, de ezt most lekapcsolja jó ütemben Di Natale. Ez pedig Fülöpé. Az biztos, hogy a magyar szebb sokkal szebb volt, mint az olasz. Ettől függetlenül 1-1 az állás, és Talmácsi Gábort is láthattuk a képernyő közepén, aki ugye Brunóban 4-ként ért célba a világranglistán, illetve a pontversenyben 3. a világbajnoki pontversenyben a 125 köbcentisek között. Őt is megmutattuk, és ő is itt van, nem hagyhatta ki ezt a meccset. Neki ugye nagyjából közel ennyien szorítottak Brunóval, mint amennyien most a stadionban vannak. Felmérések szerint 30 000 magyar rándult ki Csehországba. Most viszont nagyon szép Priskin csere, Priskin 11-es! Befújták! Jól van! Befújta Mehuto González. Elvitte Priskin a labdát, és nem volt mese. Cannavaro hozta össze. Cannavaro hozta össze. Aranylabda ide vagy oda. Csapatkapitányi karcalag ide vagy oda. Már azt jó volt látni, hogy Filkor Attila a középső zónába fölmerte vállalni a cselt, indította Priskint, aki nagyon-nagyon hatékonyan tudott elmenni a szélén az alapvonalnál. Nager az Oli. 66. perc. Igen! Vezetünk! Ott a szaltó! Ott van az a szaltó, amit egykoron a pécsi panelház hátsó szobájában egy reklamíró fejlesztett ki ilyen tökére. Megvan a vezetőgól.
büntetőket, Gerazoli beszokta rugni, nem mertem előtte szólni, Buffonnak esélye sem volt. Hát kérem szépen, megfordítottuk a meccset. Most már nem jó az a 2-2, azt most felejtsük el. Csere az olaszoknál. Palombo érkezik még. Nem való őszintén, most nem azt figyeltem, hogy kinek a helyére. Most inkább ünnepeljük Gerazolit. És most már az a 2-2 nagyon nem jó, amivel sokan talán meccs előtt még kiegyeztek volna a mieink közül is. Most már mi vezetünk. Megint rúgtunk 2 gólt az olaszoknak. Úgy, mint 2000-ben. 67. perc, néhány perc alatt megfordítjuk a mérkőzést. Akár le is lehetne fújni, akkor megjegyzem. De hát természetesen jönnek az olaszok les. Cagliarella. Nem vagyok benne biztos egyébként, hogy azzal, hogy Donadoni így belenyúlt a csapatába, feltétlenül jót tett. Nem tudom, Géza. Igen, az 5 játékos cserélni azért az bármennyire is nem lehetett elégedett az első félidei játékával a csapatának. Mégis azért talán egy kicsit soknak tűnik, de hát ez legyen már az ő bajuk. Mi örüljünk, hogy ebből a bekapott gól után nagyon hamar tudtunk váltani. Hát rég látott szerintem ilyen jó magyar csapatot, illetve ilyen jól játszó és jól álló magyar csapatot. Szepesi György és Buzánszky Jenő is, azt hiszem. Nagyon koncentrál Gera, és eldöntötte, hogy jobbra rúgja, és jöhet az a bizonyos magánszám. Na most akkor meg kell állítani az olaszokat. Ambrosini. Pirlo. Palombo egyébként a Sampdoria játékosa, tehát az újabb, most már 6. olasz ember. Az olaszok többet egyébként így nem cserélhetnek számításaim, és hát a megegyezés alapján. Filkor cselezgetett. Di Natale, vigyázni kell rá. Vaskó vele szemben, Di Natale nagyon gyors, jól adja be, a fejes pedig takarásból érkezik. Filippo Inzaghi azért ő 2 lábon járó gólveszély, ezt ne felejtsük el. Ő fejelt kapura. Ugyanannyi góllal áll, mint már említettem, Del Piero 27 góllal a válogatottba. Nagyon-nagyon remélem, hogy nem most akarja túlszárnyalni majd csapattársát. Ez rossz helyre ment ez a fejes, illetve nekünk nagyon jó helyre. Priskin nagyon sokat dolgozik. Cannavaro mintha nem bírna vele, illetve hát bír, lögdösi hátulról úgy, ahogy kell, és ebből indulatnak az olaszok. Talán ezt most észrevette volna Mehuto González, de hát jó, befújta a 11-est, és szerencsére nem lett nagyobb baj. Pirlo. Kemény emberére akadt Cannavaro, és ezt jó kimondani Priskin személyében. Most is nagyon fegyelmezetten zárt vissza a magyar csapat. Filkor Attila is nagyon jól lezárta Grosso előtt a területet. 4 perc alatt sikerült egyébként fordítani, a 61-ben volt Juhász gólja, és a 65-ben Gera találata. A csapatkapitányunk 14 gólnál tart, egyébként ő a legeredményesebb. Ha már itt a góloknál tartunk, ugye a 2 keretet figyelembe véve, az is egészen elképesztő különbség volt amellett, hogy az olaszoknál ugye nagyon sok van olyan válogatott játékos, Cannavaro, aki 108 válogatottságnál tart. A magyar csapat kis túlzással összesen nincs ennyi, vagy nem számol annyi válogatottságot. De tény is való, hogy a magyar csapatból 4 ember lőtt összesen gólt a magyar keretből. Az olaszoknál meg csak 4 olyan játékos van, aki nem lőtt gólt. Az egész keretet figyelembe véve nyilván kapusokat leszámítva, tehát a mezőnyjátékosokat. Hullámzik a közönség, és ez most ünneplés. Ez biztos, hogy nem az unalom jele, mert ezzel a meccsen nem lehet unatkozni, sőt, hihetetlen, gyönyörű a kép, és az olaszok játszadoznak hátul. Ez most Zambrotta felé egy indítás, de ennyire még Zambrotta se gyors, hogy ezt utolérje. No, ha így megy végig ez a hullám, gyönyörű. Hullámozzatok még a Vippáholyba, jó, hát akkor mi is hullámzunk egyet. Mindenki feláll, akkor mindenki ide tartozik. Fülöp.
Pirlo, gyönyörű a labdaszerzés, Gera. Gerát sanyargatja Palombo hátulról. Pirlótól már nem először loptuk el a labdát, különben óriási fontossággal bír ez, hogy onnan nem tudja jó elforgatni a játékot, és mi onnan róla tudunk indulni. Most majdnem minden szabadrúgást ő végezel egyébként az olaszoknál, erre azért jó lesz figyelni, és nem szabálytalankodni olyan helyen, ami veszélyes lehet, de hát tudják ezt jól a srácok is. Azt nem tudom, hogy Váridi Péter mennyire gondolta, hogy ezt a meccset vissza tudjuk hozni. Donadoni azt hiszem nem nagyon. Grosso. Azt nyugodtan lehet mondani, hogy az olaszok tényleg találtak egy gólt a második félidő elején. Mi pedig szépen megharcoltunk a két találatunkért. Leandro, na jó, azért megharcoltak az olaszok is. Vas. Filkor. Ugye ő volt a szószólója annak, hogy bátran kell játszani, hát most bátran ellökték, ő meg így eladta a labdát. Inzaghi felé a labda, de ezt nem éri el. Egyelőre, és el ne kiabáljam, túl nagy összeszokottság nincs a csatárok és a középpályások között egyelőre az elmúlt percekben Olaszországnál. Di Natale az első gól szerzője. 73. perc, és jönnek az újabb cserék a mieinknél. Fecesin és Csizmadia. Úgy érzi tehát Váridi Péter, hogy nyilván változtatni kell, és aki fáradt, akkor azt le is cseréli. Priskin az egyik, aki lejön, és akkor az ő helyére érkezik majd Fecesin. Ez már biztos. Priskin abszolút megtette a magáét. Azzal, hogy befűzte Cannavarot és megcsinálta a 11-est, azt még sokáig mutogatni fogjuk. Meg fogják a világba is. Vancák. Így van. Köszönöm, Géza. Tehát akkor Vancák az, aki lejön. És Csizmadia a védelemben. Vancák helyén a Mattersburg játékosa egyébként. Leandro ment vissza a helyére, úgy látom. Vancák Vili helyére, baloldali védőnek. Igen, és akkor a Bressai légió is összeáll, ugye? Nem, mégis, nem, Szélesi Zolit küldte. Szélesi most igen átment baloldalra. Ő ugye jobb lábas, tehát jobb hátvéd. Egyébként Vancák is jobb lábas. Ugye hát pont nálad épült be a csapatba, és lett stabil bal hátvéd az Újpestben egykoron. Vancák. Gera, ki kéne hozni a bolyból. Ez nem jön össze, mert ott most letámadtak minket az olaszok. Azon a szűrőn átjutunk, akkor abból akár helyzet is lehetne, de jól van, kiszorítottuk most őket. Leandro, Pirlo, neki kell mozgatnia az olasz csapatot, ez teljesen egyértelmű, mert más itt most egyelőre nem nagyon tudta kézbe venni az irányítást. Lassan jön az utolsó negyed óra. Ugye eddig összesen a magyar válogatott, hát de jó, hogy ennek kell utána számolni, 8-szor verte meg Olaszországot, egyébként hazai pályán, ha nyernék, akkor most állnánk teljes döntetlenre, hiszen ezen az 5. győzelmünk, íme itt van Fecesin. 2-1-re egyszer, 1925-ben vertük meg az olaszokat. Olaszországban, hát idegenben. És nem, egyszer még megvertük 65-ben is őket, tehát akkor összesen kétszer, Magyarországon egyszer vertünk 2-1-re. Vas. Fetesi láb alatt elmegy a labda. És akkor most le tudunk kapcsolni Szújó Zoltánhoz. Itt vagyunk Priskin Tamással. Tamás, kiharcoltál egy 11-est, milyen volt a helyzet? Hát a szélén kaptam egy nagyszerű labdát csapattársunktól, Filko Attilától. Sikerült elvinnem a Cannavaro mellett, és hát belül 16-oson belül már próbáltam, arra gondoltam, hogy be fog csúszni, és hát szerencsére 10-es tudtam kiharcolni. Mit érez ilyenkor egy játékos? Ők is csak emberek, nem az ellenfelek, a világbajnok olaszok. Így van, hát nagyon örültem, és aznak is nagyon örülök, hogy ugye vezettek 1-0-ra, és utána sikerült megfordítanunk a mérkőzést. Szerintem ez óriási dolog egy olasz válogatott ellen, tehát csak azt mondom, hogy nagyon örülök, és szurkolok csapattársunknak, hogy a mérkőzés hátralévő részében jó teljesítményünk, és sikerült megtartani ezt az eredményt. Na akkor szurkoljunk mi is, köszönjük szépen! Na, már csak 14,5 perc van hátra a rendes játékidőből. De nyilván majd mindenki elmondhatja utána, hogy barátságos meccs, meg ez az amaz, de ez akkor is óriási dolog lenne. Hihetetlen nagy dolog lenne, ha ezt megcsinálnánk, és megverné Magyarország Olaszországot.
Gera, Fecesintől kap egy labdát, Gera eléri, Gera megtartsa, Gera helyzetben, Gera beteszi, gól! Mekkora gól! Atyavilág! Mekkora passz volt ez, te jó ég! Fecesin a gólszerző! Fecesin Róbert, de hát amit Gera csinált! Ahogy sprintelt, az fantasztikus volt, és Cannavaro nem is gondolt arra, hogy oda fog csúszni. És úgy csúszik oda, hogy meg akarja tartani a labdát. 3-1! Hát ez hihetetlen! Specialitás az Olinak. Van. Igen. Itt van ez a zseniális becsúszás. És ez a másik zseniális, hogy betette ezt a labdát. Fabio Cannavaro ezt a napot egy életre meg fogja jegyezni. Íme itt van Gera, egyértelműen a labda, és aztán beteszi, Buffon várnak a többiek, Fecesin meg érkezik, és onnan nem hibázza el. Nem véletlen, hogy mindenki Gerához ment oda egyébként a gólörömnél. 3-1! Hát a legmerészebb álmainkban, nem hiszem, hogy volt valaki, aki ezt gondolta, illetve de emlékszem, nem csak Károlynak volt egy tippje, hogy 4-1. De hát szerintem ő se gondolta komolyan. Pedig egyelőre ehhez állunk közel. Inzaghi ugratják ki, nem jön a labda. Zsuzsák, Váridi Péter élete legnagyobb skalpját szerezheti, de az egész magyar válogatott, mindenki, aki ott van a pályán. Egy olyan siker kapuján van, de most már nem szabad, hogy kiénekeljék ezt a szánkból az olaszok. Fegyelmezetten, sok van még hátra. Ambrosini, villannak a vakuk. Egy csapásra pontosabban, majdnem azt mondtam, hogy egy csapat a pályán. Egy csapásra mindenki a magyarokat fényképezni. Ez a meccs, ez egyelőre nem az olaszokról szól. Perc, én már csak az időt merem nézni és számolni. Inzaghi közben bemozog, le sem mozog be természetesen. Úgyhogy szabadrúgás kifele. Ha csak nem befele a szabadrúgást megint Mehuto González egy korábbi szabálytalanság miatt. A lesállás tényen vitathatatlan, de közben megint befele adott szabadrúgást Mehuto González. Ezt nem köszönjük meg neki. 4 embert kér Fülöp. Soha nem nyertünk egyébként még 3-1-re az olaszok ellen, itt az ideje. De most nagyon kell vigyázni erre a szabadrúgásra. Ezt most Pirlo csak nagy valószínűség szerint legurítani fogja. Fabio Grosszónak még hozzá. Grosszó meg! Nagyot szólt, az olyat, mint a németek ellen, vagy hasonlót. Szerencsére nem talált el a kaput. Tényleg azt mondod, hogy szerencsére, mert innen látható, hogy ez bizony nagyon-nagyon jó löket volt Fabio Grosszótól. És azért hozzá kell tenni, hogy a 14 világbajnok, az tényleg úgy világbajnok, hogy abból 13 tevőlegesen is a pályán volt, és abszolút játék lehetőséget is kapott, csak Buffon cseréje Amélia volt az, aki egyedül nem védett a VB-n egy percet sem, és nem játszott. Inzaghi, ő is leginkább az asszisztenssel veszekszik. Most nyugodtan spórolhatsz a gólokkal, nem úgy, mint 7 évvel ezelőtt. Kedves Filippo, vagy Pippo, ahogy szólítja mindenki. 10 perc van hátra a rendes játékidőből. Buffon. 3 gólt rúgni Gianluigi Buffonnak. A franciáktól kaptak utoljára 3-at, és akkor 3-1-re kaptak ki az olaszok. Méghozzá közel 1 évvel ezelőtt, 2006. szeptember 6-án. A franciák, akik a VB döntőjében is ott voltak, és hát én kimerem jelenteni, lehet, hogy minden olasz szurkoló, mert futballbarát leveszi a fejemet, jobban játszottak, mint az olaszok a döntőben. Ez most nagyon nagy szóló. Juhász Roland. Gera. Leandro. Újabb csere lesz majd nálunk.
Nem ítélt szabadrúgást, úgy látom, Mehuto González. De nagyon szépen tartotta meg Fecesin Robi a labdát. Nagyon kell ilyenkor, hogy föl lehessen passzolni a csúcsékre a labdát. Ez nagyon jó lépett vissza Robi. Jön majd Halmosi a magyar csapatban, méghozzá Zsuzsák helyére. Azt hiszem, hogy talán még egy csere lehetőségünk lesz majd. És ez volt az 5., mert ugye kétszer cserélt 2-t Váridi Péter, és ugye most ez a szimpla csere Halmositól. Nyilván időhúzó jelleggel is lehet majd cserélni, akár a legvégén is. Zsuzsák Balázs, amit az első félidőben csinált, Oddó azt nem teszi zsebre. Igen, ő meg is érdemli, azt hiszem ezzel a teljesítményével, hogy megtapsolja külön a közönség is, talán ezért is szólt neki a 81. perc, 82-ben a csere. Gera lőtt egy 11-es gólt, meg csinált valami egészen szemtelen, és adott egy káprázatos gólpaszt Fecesinnek. Meg sem néztem, Fecesinnek volt már gólja egyébként a válogatottban, tehát új gólszerzők nincs. A második gólja nevezetesen kifele a szabadrúgás, Fecesin volt ezúttal szabálytalan, és így jöhetnek az olaszok. A Sopron együtteséből igazolt egyébként a Bressával, de ő is megfordult az Újpestben. Mésző Gézánál lett ugye NB1-es játékos. Csizmadia. Csizmadia. Zsuzsák Balázs is egyébként készenlétben van, interjú készenlétben. Most lesz idő rá, mert milyen a bedobás. Hát Balázs, szenzációs eddig a mérkőzés. Hogy érezted magad a pályán? Fantasztikusan igazából. Tényleg az első félben is azt mondtam, hogy nagyon jól éreztem magam, meg szerintem az egész csapat is látszott rajtunk tényleg, hogy megyünk, űzünk addig, ameddig bírjuk. És hát azt mondom, hogy vesztett állásból végül is kaptunk egy gyors gólt, viszont azt mondom, hogy 3-at rúgnának a világbajnok csapatnak. Igazából hát tényleg most még nem tudok olyan dolgot mondani, amivel azt mondom, hogy elégedett lennék, mert egyszerűen nem hiszem el tényleg, hogy ennyi ember előtt azt mondom, hogy tényleg uraljuk a meccset. Ezeken a világbajnok játékosokon érződik valamiféle határozatlanság? Most azt mondom, hogy mindenképpen látszik rajtuk tényleg, hogy el vannak bizonytalanodva, és azt mondom tényleg, hogy innentől kezdve ezt a hozzáállást kell nyújtani. Feltettük a mércét magunknak, és innentől kezdve azt mondom, hogy ha ettől rosszabban tudunk játszani, akkor tényleg az már csalódás. Úgyhogy nagyon bízom benne tényleg, hogy az kitart egész szezonra. Balázs, gratulálunk, nagyszerűen játszották, köszönjük szépen. Ákos Géza, tiétek a szó. Köszönjük, Gera varázsolt egyébként egy óriásit, talán látta is mindenki az imént, és ezért nem kapunk szabadrúgást. Mehuto González is érzi egyébként a mostani utóbbi ítéleteivel, hogy itt bizony nagy bajban van a világbajnok, neki mindent meg kell tenni a mezőnyben, hogy egyszer-egyszer azért oda-oda segítsen apróbb dolgoknál. Most előnyszabályt int, ez egyébként jogos lett volna, Fecesin ugye rámászott az emberére, de az imént is elég érdekes volt, amikor befújta az egyik szerelési kísérletét, talán pont Gerának is ellene ítélt. Na nézzük újból az olaszokat. Befejelik Juhász, de így viszont nem szöglet következik. Hát miért szöglet? Hihetetlen. Ennyit azért nem kéne. 85. perc. Meggyőződésem, hogy ez nem magyar játékos fejéről ment ki. Ambrosini és Vaskó még összeszólalkoznak. Az a lényeg, hogy én ugyan kijöttek a sodromból, meg mindenki más is, de a játékosok belül ne jöjjenek ki. Az olaszok már kijöttek rendesen, de most már mindent bevetnek, amit csak tudnak. Mindent bevetnek, Rosszó és Vaskó beszélgetnek el egymással, akkor a csorba esett már így is a tekintélyükön, de ez sem még nagyobb, és verjük meg őket. 5 percre valamivel több a hátra lévő idő. Most lehet elvégezni a szögletet, és kifejeljük a labdát, nagyszerű volt. Szélesi Zoli. Most sajnos nincs les, Ambrosini helyzetben, Ambrosini fölélőtte. Nem láttam lest, így azt hiszem jó volt az ítélet, hogy nem húzta be az asszisztens. Ambrosini viszont fölélőtte az ittszert, mert ez most az volt. Itt érkezik a labda. Ott még el kell bújnia az első gólszerzőnek, Dinetálénak. És szerencsére volt becsúszó láb, érkező magyar, aki itt van mélységből érkezik, egyértelmű, Ambrosini nincs lesen. Hozzáteszem, Dinetálé jött egyébként még inkább mélységből, úgyhogy lehet, hogy Ambrosinire határeset volt. De mindegy, most már a lényeg az, hogy nem lőtte be az olasz játékos. Mi viszont egyre közelebb álmaink, ne további ahhoz, hogy megverjük az olasz válogatottat, de jó ezt kimondani. Szabadrugást kapunk 4 perccel a vége előtt. Fábio Grosso sétál vissza
Nem úgy, mint aki jól végezte dolgát, mert itt Filkor megint nagyon becsapta. Fabio Grosso, te jó ég! Ő is mit kapott Filkortól. Filkor meg mit kapna majd? Meg lehet, hogy mit kap majd egy olasz bajnokin. Grosso mondjuk már a Lyonban játszik. Tehát ezek a hírek azért azt hiszem messzire eljutnak. Olaszországban mindenképp. Gera hihetetlen bátran játszik, ugye ő is. Olyan rég láttunk már annyian virtuózan futballozni, mint most. Halmosi Csizmadiának teszi ki. Csizmadia belövi, Halmosi. Mármint középre. Szöglet a magyar csapat javára. Náluk van a labda, és ennél nincs is jobb. Buffon magyaráz a többieknek. Nagyon mit szól majd ez a súlylökő édesapa és diszkoszvető édesanya? Hazaér Gianluigi Buffon. 3 perc van hátra. És ott a helyzet! Majdnem ott a negyedik. Váridi Péter meg nem is tudom, mint a valami dolgozat előtt áll a éppenséggel, bár nevezhetjük úgy, hogy ez egy óriási dolgozat a magyar válogatott életében, de nagyon nagy nyugalommal nézi végig az eseményeket. Pedig a fiai, ez a 22 éves átlag életkorú keret, óriási csodát fognak hamarosan véghez vinni. Csizmadia szerzett labdát. Pirlót most valóban húzza, vonszolja magával Fecesin, szabadrúgás az olaszoknak. És remélem tényleg véghez is viszik ezt az óriási dolgot. Valamivel több mint 2 perc a hátra lévő idő. Géza, szólj hozzá valamit. Igen, azt hiszem, hogy mi is mondtuk az elején, hogy merjünk nagyot álmodni, és hál' Istennek a fiúk is úgy érezték a pályán, és a szövetségi kapitánnyal együtt. Hogy jó, az Fülöp Marcié. Akár itt látni az egyéni teljesítményeket, ahogy beállt itt Filkor Attila, hogy megmerte csinálni a cselt a nagynevű játékos társával szemben, vagy a Grosszóval, vagy éppen Zsuzsák Balázs az első fél időben. Tehát ezek azért már mutatták azt, hogy igenis itt akar a magyar válogatott itt eredményt elérni és jól futballozni a világbajnok ellen. Az biztos, hogy annak a 34.900 nézőnek, a fizetőnézőknek és mindenkinek, aki itt van, életének egyik nagyon boldog napja lesz ez a mai, és lehet ez a mai Gera labdája. És egyértelmű, hogy megleptük az olaszokat, és ott tényleg egy óriási dolog 0-1-ről fölállni egy olasz válogatott ellen, azt gondolom, hogy minden elismerés a magyar válogatott. És meggyőződésem egyébként, hogy Donadoni valószínűleg düböl csinálta, amit csinált a szünetben. 5 embert lehívni, nem tudom. Minden esetre fájjon ettől az ő fejük. Zambrotta, 1 perc van hátra a mérkőzésből, Zambrotta teszi be. Pirlóra vigyázni kell, meg a többiekre is, ez most jó labda, Ambrosini. Már lefújták, és a miénk a labda. Elkezdődik az utolsó perc. Gera Zoli hihetetlen, hogy mit dolgozik, félelmetes. És mindenki elképesztő, amit csinál, ez most speciál nem volt les. A labda elrúgásának a pillanatában, de egy a lényeg, hogy így is mi jövünk szabadrúgással. És a nagy kérdés, hogy mennyi lesz a hosszabbítás. Fülöp. Mondom, utoljára a franciák verték meg őket, a VB után pedig a horvátok. Itt azért olyan futballnemzet, amelyik hát jóval kvalifikáltabb nálunk. Mit mondjak? Ugye a legfrissebb világranglistán is a 65. helyen áll Magyarország, és a 3. Olaszország. Majdnem azt mondom, hogy ilyen csodák csak egyszer vannak az életben. De ez most egy óriási nagy csoda. És az, hogy ezt így együtt láthatunk, az még nagyobb. És teljesen megérdemelt csoda. Azzal együtt, hogy nagyon jó lehet most magyar válogatott játékosnak lenni, futballistának. Mondom, minden esélyt megadnak az olaszoknak a bírók, ez most már kétségtelen. 4 perc a hosszabbítás, mi meg akkor rúgjuk be a negyediket. Halmosi, 3-2 ellen, Halmosi még tovább. Fecesi helyzetben, Fecesin! Óriásit véd Buffon. Zambrotta. Kicsit maga mögé jött a labda, de Fece kívánt amit lehet picit. Kihozott, így van, és gyönyörű a megkerülőssel. Gera is kapcsol, még mindig ott a labda, nincs még az akciónak, csak most, de ez meg így szöglet, nekünk a lehető legjobb, de ennek a másodpercek, hadd szenvedjenek Buffonék. 3 perc a hosszabbításból, 3-1-re vezet Magyarország.
Itt van a Petesinnek az átadás, kivár, és aztán rálövi. Mondom, ebbe ami volt, kihozta, Buffon meg nagyot védett. És a góljaink mellett Buffon kétszer-háromszor óriásit védett, ezt ne felejtsük el. Ugye Leandro tiszta zicserénél is ő hárított. És most Juhász Roland! Teljesen tisztán! Gyönyörűen megvert ellenfelét testcselekkel. Lassan kezdem azt hinni, hogy nem tudják az olaszok, hogy hol vannak. Itt van Juhász Roland, és most jön a magyar csapat 6. és egyben utolsó cseréje. Gera Zoltán kap most tapsot. Hát igen, ha azt mondtuk, hogy nagyon megérdemli a tapsot Zsuzsák Balázs, akkor azt hiszem, Gera Zoli meg aztán különösen fantasztikusan játszott, igazi vezére volt a magyar válogatottnak. Buzsáki Ákos a helyén. 42 év után, kérem szépen, le fogjuk győzni Olaszországot. 2 perc van hátra. Én nagyon remélem. Ezt már nem szabad, ez des, egyértelmű. Ezt innen már nem szabad. Dinetála is legyint egy óriásit az egészre. És az utolsó 2 percen belül vagyunk. Nem lesz könnyű dolga Kristóf Péter kollégának ezután megszólalgatni Dolánovalit vagy bárkit az olasz csapatból. Elég nagy elismerésem lesz az övé. 93. perc. Fülöp, Gera ott van. Hogy érzitek magatokat? Nagyon örülünk, hogy 3-1, de még nincs vége a mérkőzésnek. Második félben följavultunk, de hát azért nem kell magunktól elszállni. Selejtezőn kell megmutatni, hogy jó csapat vagyunk, de hát még nincs vége. Kedves nézőink, Gera Zoltán higgadt és józan nyilatkozatát hallották. Nyugodtan nézd a meccset, Zoli, köszönjük szépen, ünnepeljünk azért. Hát ez tényleg higgadt volt, ez több volt, mint higgadt nyilatkozat szerintem. Élete egyik fő művét itt véghez viszi Gera Zoltán. És akkor olyanokat mond, hogy nem kell magunktól elszállni. Közben Petesin óriási helyzetben, Buffon megjön ki a kapujától. Igenis azt mondom, ettől az eredménytől, amit itt most lehetett a magyar válogatott asztalra, egy kicsit el lehet szállni. Annyi hányatatott év után, meg annyi elveszített meccs után. Így van, a magyar futballnak nagyon-nagyon szüksége van ilyen győzelmekre, hát aztán ilyen csodálatosan, meg különösen. Leandro is tüzel. Jó messziről, a 94. percben. Mindenki arra vár, hogy lefújja ezt a meccset most már. Mehuto González, meggyőződésem, hogy az olaszok is leginkább erre várnak most már. Pirlo még becsületből teszi a dolgát. Bos Ádám végig nagyon jól szűrt, de hát mindenkit dicsérhetnék. Az összes magyar játékos. Halmos itt megkerülik. Kvajárén lő messziről, és egy kirúgás. Lehet, hogy ezzel zárul ez a varázslatos találkozó. Ez a szenzációs meccs a mi részünkről. Elképesztő, amit csinált ez a magyar csapat. És hát megvan. Megvan, kérem szépen, nekem is ennyi meccs után. Az első magyar győzelmem a 14. mérkőzésen. Bevallom, nem hittem volna, hogy Olaszország ellen lesz ez meg, de megvan! Mert itt a vége! Megvertük a világbajnokot, emberek! Megvertük őket 3-1-re, 0-1-ről. Bravo, fiúk, ez szenzációs volt. Menjetek vadászni, Zoli és Peti. Óriásik voltatok, fiúk. Questo risultato è una sorpresa grandissima per noi e per voi siete delusi. Mennyire vagytok csalódottak? Gyönyörű közönség, sajnáljuk, de hát így sült el. Mi volt a kulcs? Nagyon ügyesek voltak, 3-4 helyzetük volt és gólt rúgtak. Köszönjük szépen, nem mentünk el természetesen, és Szújó Zoltán kollégám is várja majd a magyar játékosokat, de hát mindenki örölkezik, mindenki egy kupacban természetesen, és mennek majd köszönteni a nézőket, hiszen itt aztán még szerintem tiszteletköröket is futhatnak, de ott van már Várhidi Péter Szújó Zoltán kollégám mellett. Kedves nézőink, Magyarország 3-1-re győzte le barátságos mérkőzésen a világbajnok olasz válogatottat, a szövetségi kapitány Várhidi Péter. Gratulálunk, nagyszerű, fantasztikus teljesítmény, csak szuperlatívuszokban lehet erről beszélni. Milyen érzelmek buzognak most benned? Hát természetesen a boldogság, hát ilyen mérkőzés után mi lehet más.
Én azt mondom, hogy nagyon fegyelmezett és összeszedett volt a csapat. Igazán én azt gondoltam, hogy ha elég fegyelmezettek és elég taktikailag is fegyelmezett a hozzáállásban is, olyan játékot nyújt a csapat, amit láttam tőlük az előző 3 napban, akkor megszoríthatjuk az olaszokat. Erre azért nem számítottam én sem. Öröm volt látni a fiatalokat, akik önbizalomtól duzzadnak és nem esnek kétségbe, és nem jönnek zavarba a világbajnoki csapat ellen. Úgy tűnik, hogy pszichikailag és fizikailag is rendben van a csapat, ugye? Igen, rendben van, de azért ne értékeljük túl természetesen, de én úgy gondolom, hogy érdemes, most eddig egyedül voltam, talán most már nem leszek egyedül, hogy érdemes bízni a fiatalokban. Péter, nagyon szépen köszönjük és gratulálunk még egyszer, menj nyugodtan ünnepelni, kedves nézőink, most Gyulai Balázsé a szó, hiszen még értékelnek Horváth Ferenccel, aztán majd megpróbálunk itt néhány játékost még elkapni. Ez igaz, méghozzá az a játékos áll itt mellettem, aki úgymond a kegyelemdöfést megadta, Fecesny Róbert, a 3. gól szerzője. Hát egy álompassz után gratulálunk a győzelemhez először is. Milyen volt ez a helyzet? Köszönjük szépen! A helyzet nem volt nehéz berúgnom lényegében, a Gera Zoltán remek passzolott, üres kapuba kellett 5 méterről begurítanom, de örülök, mivel első labdaérintésre sikerült gólt rúgnom. Áruld el, ilyenkor hogy köszönitek meg egymásnak egy ilyen passzot? Fizetsz egy sört, vagy mi történik ilyenkor? Nem fizettek, inkább ilyenkor szurkálódások mennek, hogy nem volt nehéz dolgom berúgni, és hogy nem is az én érdemem, de hát én voltam ott, úgyhogy nekem kellett most berúgni. Robi, nagyon szépen köszönjük, és még egyszer gratulálunk, nagyon ügyesek voltatok, Balázs, tiétek.